Berlin után újra Budapesten, méghozzá a Pannónia Filmstúdióban, ahol rátaláltunk egy régi trükkasztalra. Talán éppen ezen készültek a legnagyobb magyar klasszikusok. A következő csaknem fél órában az animációval foglalkozunk majd, egy olyan műfajjal, amely korlátlan lehetőségeket biztosít az alkotó fantáziájának, és egyidős a film történetével. A Macskási Gyula-féle Kiskakas Gyémántfélkrajcárja című animációtól számítjuk a magyar filmanimáció első korszakát. Az ő nyomában nőtt fel a 70-es évekre egy új nemzedék: Nepp József, Dargai Attila, Gémes József, Jankovics Marcell és Reisenbüchler Sándor, akiknek munkásságával megkezdődött a magyar animáció aranykora. A műfaj vezérstílusává az intellektuális karikatúra vált. A 70-es évektől egyre inkább helyet kaptak a rendhagyó technikák és kísérletezések is. Újdonság a gyerekanimáció, ami főként Macskási Katalin, Macskási Gyula lányának nevéhez fűződik. A magyar animáció sikerei a 80-as években tetőztek, elsősorban Rufus Ferenc 1981-es Oscar-díjával. Biztosan nagyon sokan vannak velem együtt, akik a Willy a veréb, a Hugo a víziló, a Mézga család, a Gusztáv sorozat vagy a Macskafogó történetein nőttek föl. Én legfeljebb annyiban különbözöm, hogy én semmi más nem nézhettem gyerekkoromban, úgyhogy nekem különösen nagy megtiszteltetés, hogy ezeknek a rajzfilmeknek a készítőivel, Ternoszky Bélával és Gémes Józseffel ülhetek ma itt az Uránia moziban. Köszöntöm Önöket. Emlékeznek az első találkozásukra? Igen. Az a folyosón, ő táncolt. Tényleg? Emlékszem, akkor ilyen rock and roll mámia, vagy valami ilyesmi volt hát akkor a fiatalok között. És ilyen jó hangulat volt a Pannónia Filmstúdióban, hogy az emberek táncoltak a folyosón? Is, folyosón is, szobában is, nagyon jó hangulat volt, elképesztően jó közösség volt, úgyhogy a Pannóniára gondolom mindenki, aki vagy ott kezdte, vagy ott fejezte be, úgy emlékszik vissza, mint egy olyan helyre, ahol érdemes volt eltölteni azt a 30-40 évet. Az, ami ma a költségvetés, a határidő szigora kényszeríti ki az emberekből, annak idején mi lényegben ugyanezt a teljesítményt tudtuk produkálni virtusból. Ez körülbelül így nézett ki a János Vitéznél, hogy azóta se készült olyan rövid idő alatt egész estés film, és az volt az első magyar egész estés film, rajzfilm, tehát tapasztalatok nélkül vágtunk neki, és 9,5 hónap alatt elkészült a ceruzarajzban a film, egy ilyen nagy össznépi összefogással, és x-szer maradt bent éjszaka az ember, aludt valahol egy diványon, anélkül, hogy ezt most fegyverre kikényszerítették volna, vagy valamilyen nagy, óriási prémium megvonás lett volna kilátásba helyezve, hanem megmutatom virtusból egymásért, egymásnak, és egyébként is az volt a jellemző ott ebben a rajzfilmes közösségben, hogy fontos a közönség, nagyon fontos, mert az nagyon jó, meg a fesztiváldíjak, de elsősorban egymásnak csináltuk a filmeket. Hogyan találja meg az ember a saját stílusát, vagy akár a figuráját? Ön ugye, mint hogyha különösen vonzódna az egerekhez, nem csak a Macskafogó miatt mondom, hanem az Egérút miatt is. Ez honnan táplálkozik? Meg is sértődik a macskám, meg a kutyám. Ez úgy adja magát, ez a macska-egér szimbólum és a páros, a kicsi, gyenge, de furfangos és az erős vérengző konfliktusa, és ezt nagyon könnyen lehet társadalmasítani, vagy az emberi viszonyokra, relációkra lefordítani. Nyilván az, hogy ez ilyen erős lehetett ez a korszak a magyar animáció történetében, az rengeteg ember együttes munkájának köszönhető, és hogyha valaki ma keresi az önök életművét, egy kicsit kutat benne, akkor tényleg azt látja, hogy mindenki mindenben dolgozott. Minden nagy sorozatban, minden nagy filmben az összes nagy név megtalálható a stáblistán. Ez valahogy gondolom azóta már nincs így, vagy hát ahogy látom. Igen, azt hiszem, erre a generációra ez jellemző volt. Szóval én is dolgoztam talán az egyik legnagyobb magyar egyedi filmes rajzfilmrendezővel, a Kovásznai Györggyel. De ugye dolgoztam külföldiekkel, a Neppel, készítettük a Willy a verebet. Szóval,
Igen, szóval nem biztos, hogy az ember azt nézte, hogy most akkor engem kínáljanak meg forgatókönyvvel, mert a Bélamnál mit csináltam? Háttérbeállítási rajzokat, ugye? Igen, én azt olvastam, hogy még számítógépes trükködés. Azt is. Az első számítógépes animáció tulajdonképpen a macskafogóból készült. Egy Commodore 60 tengeralattjáró feljön, és azt saját maga által készített programmal csinálta egy Commodore 64-en. Úgyhogy nem vásárolt szoftverrel, meg ilyesmivel, úgyhogy az történelmi tett volt. Én már nagyon várom ezt a Macskafogó 2-t. Mikor láthatjuk végre? Most már nagyon sok cikket is olvashattunk róla, és már évek óta készül. Igen, 2 éve, vagy második éve, hogy készül. Ez karácsony, december 20-i bemutató van kötelezően előírva. Olyan sokat azért már nem kell várnunk, azt már kibírjuk valahogy. Köszönöm szépen, hogy eljöttek, és még lenne egy kérésem, mielőtt búcsút vennénk, hogy rajzolják le nekünk itt egy táblára azt a figurát, ami önöknek a legtöbbet jelentett a pályájukon. Jankovics Marcell az animációs műfaj emblematikus alakja, és egyben egyik legtermékenyebb rendezője is. Az ő nevéhez fűződik az első egész estés magyar animációs film, a János Vitéz. 1960-ban kezdte a pályáját fázisrajzolóként a Pannónia Filmstúdióban, melynek évek óta ő a vezetője. A szakma hőskoráról beszélgetünk vele, azokról az időkről, amikor még kézzel rajzoltak meg minden egyes képkockát, mint ahogy itt az asztalon is látható. Én igazából véve, bármilyen furcsa ez az én számból, a gyerekeket tartom az igazi közönségemnek. Egyszerűen azért, mert a gyerekek értik és érzik meg azt, amit én akarok mondani. A felnőttek meg azt mondják, hogy ők nem ilyet képzeltek, meg nem így gondolják, mert nekik más van az agyukban erről, meg nem is értik, meg azt mondják, hogy ez nem gyereknek való, mert gyerekek nem értik meg, holott a gyerekek megértik, csak a felnőttek nem. Tehát egy furcsa fordulat ez, és a fordulat igazából a pályám csúcsán, ami 74-ben volt, amikor én voltam Oscar jelölt a Sisyphusszal, 75-ben, készült a Sisyphus filmem, adta meg ehhez az alaphangot, amit egy teheráni filmfesztiválon egy nemzetközi gyerekzsűri jutalmazott fődíjjal. És akkor döbbentem én erre rá, hogy én bolond vagyok, amikor én azért harcolok, hogy engem a felnőttek fogadjanak el, illetve hogy a rajzfilmet felnőtt művészetnek fogadják el, és közben hát folyamatosan azt élem át, hogy pont attól van kapcsolatom az emberekkel, közönséggel, hogy a gyerekeknek csináltam a filmet. A kézimunkás rajzfilm, tehát a nem számítógépes rajzfilm stúdió követel, ott együtt üljenek az emberek, nem követel, de lényegében úgy működött jól. Rálátott az egyik ember a másiknak a munkájára. Tehát a tervező a fázisrajzolójára, a kulcsra. Most sajnos nem lát rá, mindenki otthon dolgozik, és a számítógépen a kész munkánál szembesül a rendező azzal, hogy egész más csinált, mint amit ő kért. Tehát egy ilyen szempontból ez azt lehetne mondani, hogy a hagyományos rajzfilmnek a halálát jelenti. A más kérdés ugye, hogy a számítógéppel együtt járnak bizonyos pozitívumok, amelyek egy új irányba terelik, és valószínűleg ez szükséges is ahhoz, hogy megújuljon ez szakma, hogy valami egészen más történjék, de hát ez már nem mi vagyunk. Akkor is, ha én is használok számítógépet. Nekem nem fontos a szereplő, ahhoz azért ragaszkodnék, hogy fölismerhetőek legyenek a figuráim, de nekem a kép a fontos. Tehát az egész kompozíció, amiben az ember egy valami. Adott esetben kitöltheti az egész képet egy közeliben, de akkor valami plusz kell beleraknom. Nekem viszonylag kevés közelim volt a Fehér Lófiában, van egy szerelmi pillanat, és még ez sem számítógéppel készült, pedig már ezt is azzal kellett volna csinálni, hogy ráközeledtünk a Fehér Lófia arcára, akinek a szembogarában ott látszik a nő arca, rámegyünk a nő arcára, a nőnek a szemében ott van a Fehér Lófia arca, és ezzel végtelen egymásba mennek a pillantás, hogy összenőnek egymásba, nőnek. Hát az a szerelem, könyörgöm, meg kell találni a megfelelő kifejezési eszközt, és nekem ez sokkal fontosabb, mint hogy azt mondja nekem, hogy szeretlek. A legendás régi csapatok mára csak ezekben a történetekben élnek tovább, velük pedig lezárul a magyar animáció egyik hőskora.
A minden kockát fázisról fázisra kézzel rajzoló mesteremberek után ma már a számítógép uralja a terepet, egészen másfajta gondolkodásmódot és képi világot diktálva. De tartják a frontot gyerekkorunk kedvencei, a Mézgáék, Gusztáv és a Macskafogó is, mindazok a feledhetetlen hősök és poénok, akik és amik a mai napig mosolyt csalnak mindenki arcára. M. Tóth Géza nevét egy csapásra megismerte az ország, amikor Maestro című animációs filmje sok más nemzetközi elismerés után az Oscar jelölést is megkapta. Ezzel ő lett a harmadik olyan magyar animációs rendező, aki eddig az elismerésig jutott. Az első Jankovics Marcell volt, akinek Sisyphus című filmjét, a második pedig Rófusz Ferenc, akinek Légy című alkotását jelölték Oscarra. Utóbbi meg is nyerte a díjat. M. Tóth Géza a napokban tért haza Budapestre az Oscar gáláról. Még lehetsz, hogy mondjam, ilyen szemlélődősebb. De már mint a mozgás? Vagy Igen. Tehát mert hogy most beállítottuk például olyanra, hogy a vízhang, mit tudom én, 20 másodpercig hal el. Tehát az azt jelenti, hogy akkor is értelme van egy látványnak, amikor a kis csávó semmi más nem csinál, csak áll, oda kocantja a lábát és vár, mert még 20 másodpercig hangzik a hang. Tudod, és kitölti, tehát értelmet ad az egész térnek. Egy következő rövid animációs filmet készítünk, aminek az animációja szintén itt a Maestro-s animációs stábban fog történni. Ennek az a címe, hogy Ergo, ez most nem biztos, hogy ez a végleges cím, de ez a munkacíme. És körülbelül május vége, június közepére lesz készen ez a film. Ebben a 3D animációban lehetőség van arra, hogy hasonló dolog jöjjön létre, mint amikor az ember egy élő színészt instruál. És sokszor a próbák alatt a színészek együttes játéka és a színpadi térrel való viszonya határozza meg az igazi karaktert. Ha megcsinálok egy járást, akkor ugye azt megnézi a Géza, és akkor azt mondja, hogy legyen egy kicsit, mit tudom én, jobban csapja oda a lábait, vagy karjai jobban mozogjanak, akkor ezt megcsinálom, azt is megnézi, arra is mond valamit, aztán egyszer csak így összeáll. A figurát mozgatom, a világításokat beállítom, a hátteret berakom, szóval ezzel rakódik azt az egész film. Nincs könnyű helyzetben az Árpi, mert ez az egész film egy ilyen képzeletbeli, mesterségesen kialakított térben fog zajlódni, és azt szeretném mindenképpen, hogy a figurák ne mímeljenek valamilyen mozgás dolgot, vagy ne utánozzanak valamilyen ismert ugróiskolát vagy mozgást, hanem egy olyan koreográfia jöjjön létre, aminek nincsenek ilyen jellegű előképei. Tehát inkább valamiféle ilyen animációs baletthez lehetne hasonlítani, ahol a koreográfia nem szimulálni akar egy ismert mozgást, tehát nem pantomin, hanem a mozgásnak egy saját esztétikája van. Ő megcsinálja az animációt, a figurának az animációját, kézmozgás, lábmozgás, az egész karakternek a stílusát, és akkor utána be kell világítani, hátteret kell neki adni, és hát az egész atmoszféráját megcsinálni. Meg magának a figurának a textúráját, tehát a bőrfelületét, vagy ami egyáltalán borítja az a felület. Nagyon sok filmterv készül Magyarországon, animációs terv, szerencsére. Viszont ezt nem szabad elfelejteni, hogy nem szabad versenyezni mondjuk egy Shrekkel, vagy egy ilyen nagyobb amerikai filmmel, mert pont ettől lesz, úgysem lehet olyat csinálni, meg nem is érdemes, hanem inkább saját utakat kéne keresni stílusban is, meg történetben is. Egyedi stílusának és bájos humorának köszönheti az osztatlan elismerést a Maestro is. Nézzük, hogyan is készült. Gréco animálta ott a kart, és az, hogy egyáltalán a kar hogy animálható, az nagyon erősen befolyásolja a karnak a jellemét. De persze akármilyen jellemű nem lehet, mert az meg akkor a dramaturgiának a rovására, meg a két karakternek az együttesére nézve volna hátrányos. Tehát itt állandóan kompromisszumok, meg utak
keresése zajlik. Ez egy érdekes ilyen közös szellemi kaland. A Kakuk figurán szintén sokat gondolkoztunk. Az, hogy például hogyan legyen mozgatható, és akkor, hogy ez egy rugós fej, vagy egy ilyen csukjás alak, mennyire legyen famadár, mennyire legyen nem az. Ezek megint csak nem csak design, hanem dramaturgiai kérdések is. Mert ha nagyon fa, akkor gyorsabban lelepleződik. Ha nem elég fa, akkor nem elég hiteles. És addig bingiztük, amíg össze nem állt. Amikor egy szakember látja azt, hogy itt van egy 8 fős stáblista a Maestrónak a végén, és a Maestro minden tekintetben oda tehető a Pixar, vagy a Blue Sky, vagy a Fox, vagy a másik versenyfilm mellé, ahol a stáblista mondjuk 80 főt számlál, akkor ha nem szólalok meg, vagy egy árva kukot se szólok, akkor is fölmerül a kérdés, hogy honnan jön ez a film, ami így versenybe szállhat valamivel, kik azok az emberek, ki az a Kós Árpád vagy a Bogdán Zoltán, aki itt a stáblistán szerepel. Nem elég, ha magyar vagy, tehetségesnek is kell lenned. Idézi előszeretettel a régi hollywoodi szállóigét Csupó Gábor, a világhírű animációs rendező, aki olyan sikeres sorozatokat készített, mint a Simpson család és a Fecsegő tipegők. Első élőszereplős játékfilmjének magyarországi premierjére hazalátogatott. Nekem a legfontosabb az volt, hogy én úgy tudjam elmondani a történetet, hogy az teljesen zökkenőmentes legyen, hogy beleszeressél a karakterekbe, mert hogyha nem érdekelnek a karakterek, hiába csinálsz egy nagyon jó kinézetű filmet, és mindenfajta vagány kameramozgásokkal úgy meg tudsz egy filmet csinálni, hogy hú, de jó néz ki, de ha nincs mögötte lélek, nincs mögötte sztori, a karakterek üresek, akkor nincs értelme az egésznek. Tehát nekem az volt a legfontosabb, hogy a karaktereket úgy adjam elő, hogy a közönség együtt érezzen velük. Akár rajzfilmfigurákat kelt életre, akár húsvérszereplőket, igazi amerikai sikertörténet az övé. Csupó Gábor gyerekkora óta álmodozott egy saját animációs stúdióról. 20 évesen Svédországba, majd néhány év után az Amerikai Egyesült Államokba emigrált, ahol végre valóra váltotta a félénk rajzolgatásba menekülő kisfiú álmát. Eleinte reklámfilmeket és televíziós főcímeket készített, mára azonban cége fontos tényezővé vált a tengeren túl animációs piacán. Lila, most próbálj meg belém csípni, rajta! Nem ott! Nem ott, kicsit feljebb! Itt még maradt? Ne a lábfejemen! Nem ott! Ezt fogd meg inkább! Jó. Na most mit szólsz ősz atyádhoz, fiam? Jajjaj! Ne ugye? Ilyen másfél perces betét volt egy másik tévésorozatban, ami élő cselekmények tévésorozat volt, és azt mi kaptunk meg azért, mert én megígértem a producernek, hogy ugyanazért a pénzért mi ki is színezzük, mert ők fekete-fehérbe akarták megcsinálni, és ezért nyertük meg, és lényegében ezen indult el az egész. Matt Groening rajzolta, lényegében úgy mondhatnám, hogy firkálta föl az eredeti karaktereket, és azt mi megfogtuk, és azt áttettük animációs világba, megterveztük a színvilágot, a sárga színeket, a kék hajat, ami akkoriban nagyon hökkentő volt, ma már mindenki hozzászokott. Na, apátok útra kell, ne nyúljatok a cuccaiból! Apa, csak egy szóra, ugye csak miattam kockáztatod az életedet? Hát igen. Klassz, akkor húzzál bele!